Hello, sziasztok! Itt Izzy az újabb videóval. Itt van velem egy jó barát, Stefani. Sziasztok! Egy skyblockosat fogunk most csinálni. Melyikhez mész? Lilába. Jó, én megyek a sárgába. Mehetünk. Itt az lesz a lényeg, hogy egymást kell megölni. Mi? Egymást kell megölni. Jó? Az lesz a lényeg. Egymást kell, hogy megöljük. Az győz, ugyanaz, mint neked. Az győz, aki előbb megöli a másikat. Akkor te. Hé. Megöltözés van. Győztem! Na, menj valamelyikhez még egyszer. Nem tudok. Miért? Én lennizélok. Na, lennél lettél, akkor nem megyek. Moni, itt jövök. Hol vagy? Te felérhetsz. Na, Annyi volt? ez ennyire lett volna a Skyblock. Köszönjük szépen. Sziasztok. Én bemegyek a menübe. What?